stimați domn, vă mulțumesc că ați venit la muzeu astăzi, în această după-masă, să omagiem o mare personalitate a Sădmarului. E vorba de sculptorul Ceapo Șandor, de la nașterea căruia astăzi, precis ieri, se împlinesc 100 de ani. Dumneavoastră îmi plăceți că îl cunoașteți mai bine și știți opera dânsului mai bine decât mine. Cu siguranță atâta știe orice om din Sădmar că a fost un mare artist, a fost un mare pedagog, a fost prietenul unor mari personalități ale orașului nostru și colaborator, al lui Aurel Pop, al lui Coșcaru, al lui Ianel Șandor, Cichi Andraș. Este autorul unor sculpturi sau busturi care populează orașul nostru. E vorba de Nicolae Bărcescu, Călcei, lui Battlefield, lui Luca Beilo. Ceapo Șandor a fost și un mare pedagog care a predat la licee importante din urga noastră, la Liceul Mihai Eminescu, la Liceul Călcei, la Liceul de Artă. A fost o personalitate multilaterală, printre altele a fost filozof sportiv, esperantist, membru al Comisiei Internaționale de Esperanto, un restaurator cunoscut și un orfevrie ardeziană. Dar cred că mai bine pot să-l prezinte colegii mei care s-au ocupat de această expoziție și pe care le datorăm efortul important. Vorba despre colegul despre muzografii toți Zoltan și Călceni Șandor. Aș vrea să vă salut, doamnelor și domnilor. Acest gong a sunat nu ca pentru teatru, ci pentru acest profesor care a fost Ceapo Șandor. Gongul este confecționat de dânsul, printre alte meserii. El a fost un pedagog deosebit, sculptor, pictor, a proiectat arhitectură, a avut o foarte multiplă activitate. A fost un mentor deosebit. Mie mi-a fost mentorul spiritual. Ne-a crescut ca pe copiii lor. Fiecare elev era considerat copilul lui. Avea nenumărate îndeletniciri. De la cele mai mărunte piese până la obiecte de tehnică, orice îl lua în mână, îl restaura, îl punea la punct. Avea o zicală. Ceea ce a făcut omul trebuie să-l restaureze, să-l pună la punct. Deci nu există nimic ce nu se poate repara, ce nu se poate pune la punct. Pe lângă faptul ăsta, era un om deosebit de cultură. Îl interesa literatura, muzica clasică, pictura, sculptura, să nu mai vorbesc, asta era pasiunea lui de bază. Coresponda, după cum a zis și domnul director, Esperanto. Avea părerea că această limbă va deveni o limbă universală care va reuni întreaga lume, deci toată lumea va putea comunica pe aceeași limbă. După cum am observat, au progresat alte limbi și au devenit prioritare, deci Esperanto a rămas o limbă moartă sau a rămas mai la urmă. S-a ocupat de machete. Machetăria era iar o pasiune deosebită a dânsului, fiindcă lumea cea mare, el o concentra în miniatură. Nu știu, probabil colegii mei vor vorbi și despre treaba asta. Pe vremea comunismului a primit o comandă nu atât de simplă, de la București pornită, macheta Kremlinului, cu mii și milioane de turnuri și turnulețe, și l-a confecționat în atelierul lui din 3 kg de aur. Le-a primit lingouri, le-a tăiat cu fierăstrău și după ce a executat macheta, aproape în totalitate, greutatea aurului a corespuns. Deși praful de aur l-a adunat. Deci era un om de excelență, ca și artist, ca și pictor, ca și sculptor și un om al tehnicii. Nu vreau să detaliez. Confecționa vapoare, hidroplane. În tinerețe a fost parașutist. Deci era foarte preocupat și de lucrurile tehnice. În această expoziție, în câteva cuvinte, îi arătăm câteva portrete, câteva lucrări pe care le-a efectuat, gravuri
ale liceului unde a predat el, la Liceul Cărcei, la Liceul Eminescu, mai târziu la Liceul de Artă. Câteva aspecte din viața lui, statuile pe care le-a făcut, un autoportret din lemn, portretul soției, portretul fiicei, anumite aspecte din viața familiei, portretul băiatului, soția în cameră citind și câteva din lucrările care am reușit să le recuperăm, fiindcă cei doi copii ai lui sunt în străinătate și marea majoritate a lucrărilor sunt la ei în Ungaria. Fiul său, Zoltan, a rămas singurul în satul mare, cu băiatul și cu nepoțelul, ei au rămas stabil și de la ei am reușit să obțin câteva lucrări de ale lui. Deci partea din dreaptă reprezintă lucrările care au mai rămas. Lucrările pe care el le-a făcut, atât sculptură cât și pictură, nu le-a vândut. El în viața lui niciodată n-a cerut un ban. Orice făcea, îl dăruia cu pasiune. Asta am făcut-o pentru tine. Deci dacă mai sunt câteva lucrări în oraș, 2-3 lucrări, le-a dat numai cadou sau din pasiune. Restul lucrărilor au rămas în casă și sunt în proprietatea familiei. Pe scurt, cam atâta pot să vă spun, fiindcă colegii mei vor dezvolta mai larg acest om deosebit sau cunoștințele acestuia, talentul acestui om. În câteva cuvinte aș dori și pe ungurește să vă spun, probabil ați înțeles cu toții, Csapó Sándor századik évfordulóján vagyunk, üdvözlök mindenkit, egy csodálatos ember volt, pedagógus, szobrász, tanár, nyelvtudással, borzasztó kultúrával rendelkezett. Nem volt olyan témakör, amikbe vele ne lehetett kompetens módon tárgyalni, társalogni és tanácsokat kérni. Itt bemutatjuk a munkáit, a családról, a szobrairól, a festményeiről. Nem tágítom a szót, átadnám Kereskényi Sándor kollégámnak a szót. Doamnelor și domnilor, permiteți-mi să prezint personalitatea și activitatea domnului profesor și marelui artist plastic, sculptor și pictor Csapó Sándor din perspectiva istoriei intelectualității sătmărene. Hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy egy nagyon rövid értelmiségtörténeti eszmefutatással untassam önöket. Azért mondom, hogy untatni fogom önöket, hiszen az, amit mondok, jól ismert, sajnos közhelyszerű is, és olyanokat fogok mondani, amiket már sokunk sokszor elmondott, de talán nem árt még egyszer megismételni. Azzal kezdeném, hogy Pierre Bourdieu az értelmiség mitosza és valósága a feladatvállalástól a feladatok kisajátításai című híres könyvében arról ír, hogy az értelmiségnek különösen a 19. és a 20. században nagyon paradox sors jutott. Azt tudjuk, hogy Platon óta az értelmiség azt képzeli, hogy második a teremtésben, tehát egyfajta második teremtő. Valójában azonban mindig az ókortól kezdve a féle használható, a féle udvari ember volt, olyan valaki, akit mindig csatasorba állítottak, akkor, amikor kellett, a jelenlétéből igyekeztek hasznot húzni, a nagyságának a fényében sütkérezni, és amikor valakire rá kellett húzni hirtelenjében a vizes lepedőt, akkor mindig kéznél volt. A felvilágosodás korában természetes az, hogy az értelmiségi fegyelmezett módon beáll a sorba. Még egy fegyelmezetlen Voltaire is arra törekszik, hogy kiszolgálja az uralkodókat, hogy tanácsokat adjon nekik. A romantikától kezdve azonban, és itt gondoljunk elsősorban, jobban mondva erre utal Bourdieu, gondoljunk Byronnak vagy Pushkinnak az alapjára, egyre inkább az értelmiség lázadozni kezd, és egy saját sorsot akar magának. Egyrészt sokkalja azt, hogy társadalmi megrendeléseket teljesítsen, másrészt viszont kevesli azt a közéleti súlyt, amellyel felruházták. A 20. század puha vagy kemény diktatúráiban szintén az értelmiségnek szolgálni kell, ezúttal már nem udvaronc az értelmiségi, hanem a tömegeknek szállítja az előre gyártott boldogság elemeket. Na most azért mondom ezt el, mert Bretter György, a nagy romániai magyar filozófus,
a 70-es években felhívta a figyelmet arra, hogy általában a zsarnokság diskurzusaiban nagyon gyakran megjelenik az Ikarosz szimbólum, és valahogy én úgy érzem, főleg ahogy így körülnézek, hogy Csapó Sándor is egyfajta vidéki Ikarosz volt. Valaki, akinek a pályája az elején nagyon magasra lendült, és aztán hirtelen kezdett visszasüppedni abba az idézőjelben mondom, éltető telebénybe, amely tulajdonképpen nem más, mint a provinciális kultúra. A vezérigazgató úr és Tóth Zoltán kollégám elmondta nagyjából azt, hogy melyek ennek a pályának a körvonalai. Vidéki értelmiségi volt, mindenre lehetett használni, és ő maga fel is kínálkozott majdnem mindenre. Itt elhangzott az, hogy 3,5 kiló aranyból elkészítette a Kremlnek a makettjét. Na most gondolkozhatunk azon, hogy ez valamiféle dicsőséges megbízatás-e, vagy pedig egyfajta intellektuális művészi kényszer. Egy másik dolog. Vajon az az ember, aki templomi orgonákat restaurál, színházi páholyokat pofoz ki, optikai, gyógyászati műszereket hoz rendbe, az vajon csak ugyan a közösséget szolgálja-e teljes erővel, vagy pedig sokkal inkább akkor szolgálna a közösségét, hogyha remek műalkotásokat hozna létre, olyanokat, amelyek közül néhányat itt is láthatunk. Felteszem a kérdést, sokoldalúság ez, vagy inkább kiszolgáltatottság? Vajon mi ez? Nem önigazolás, nem pócselekvés, nem valaminek a helyettesítése? Nézzük meg ezt a Csíky portrét, ez egy csodálatos dolog, egy félelmetesen nagy színésznek a portréja, amelyet én vagy 5-ször egymás után körüljártam, mert annyira szíven ütött, ugyanis ez az ember, mint valami varázsló, ki tudott lépni az idők szorításából, ugyanakkor mégis ez a mellszobor vissza tudja adni, ez a szobrászati portré vissza tudja adni azt az emberi mulandóságot, azt az emberi esendőséget is, amely Csíkit egyúttal annyira jellemezte. Emlékszünk a Csíky arcra Liviu Ciulei Pădurea Sponzuraților című, az Akasztottak erdeje című nagy filmjéből. Emlékszünk arra, hogy mennyire sokat mondó. Szinte benne van a monarchiának, a történelmi Magyarországnak a haláltusája. De a nagyon nagy művész, és itt látszik, hogy Csapó nagyon nagy művész is volt, vissza tudja hozni az embert, és ebben az arcban találkozik a pusztulásra ítélt emberi, és az, amit senki, semmi, soha nem fog tudni elpusztítani. Gianni Vattimo, nagy olasz esztéta, azt mondja az egyik művében, hogy a 20. század elején a művészek messiásoknak, apostoloknak képzelték magukat, és megesküdtek arra, hogy szolgálni fogják mind halálig azt a közösséget, amely sokszor eltaposta őket. Most, a posztmodern korszakban egyre gyakrabban tapasztaljuk, hogy a művész a saját egyéniségét akarja előtérbe állítani. Individualitását. Csak ő létezik, és nem is akar másról tudomást venni. Én azt hiszem, hogy ez az a pillanat, amikor Csapó Sándor ünnepelnünk kell, amikor emlékeznünk kell rá, mert ha nem is mondhatnám azt, hogy eljött az ő ideje, de szerintem figyelmeztető, memento-szerű a jelenléte most 100. születésnapján. Köszönöm szépen! Csak egy pillanatra, Kós Károly és Gellért Sándor ron kívül Tóth Pál Miklós az egyik nagyon jó ismerőse volt, és egy pillanatban felkérjük a művész urat, hogy egy verset, ami tetszett Sanyi bácsinak is, és Gellért Sándornak is. Azt nem tudom, hogy neki tetszett, de Gellért Sándor írta. Hát ő írta, és valószínű, hogy vonatkozott mind a kettőjükre. Igen, Gellért Sándor a kínai nagyfal előtt. Jönnek a hunok,
kiáltják az őrtornyokban a strázsák, s van nagy sürgés riadalom végig a kínai falon. A vészhírre a tornyokban meg is ütik a dobokat. Vastagon szólnak az őrök botjától a bivajbőrök. A nagy pusztán a hulló lovak után úgy kavarog a por, hogy a szép nap lemenőben csak egy foldnak látszott tőle. Én nem ugrattam lovamat a kínai nagyfal alatt. Csak egyik hun ősöm járt ott, annak a szemével látok én most, Furujás Flórika, ahogy magával itt a harmadikban a kályha mellett meghúzóban beszélgetek. Úgy tetszik, maga román tanárnő, hogy ül a lován, és izgatja, mi van vajon belül a kínai fal. A magyar nép sok szép titka van azon belül, Flórika, mert ő ott áll minden magyar lelkében a kínai fal. Csak maga van kívül rajta tehát, és most azt akarja megtudni, hogy tornyaival mit rejthet a kínai fal. A földemet mind ott hagyom fölszántatlanul parlagon. Igaza van Kató Pálnak, ne kerenjen a császárnak. Én az oszlopos tornácon a sült galambot várom, hogy a számba berepüljön, és az a csoda mindig eljön. Az a csoda, hogy a török uralma itt nem lett örök. Fehér turban, piros csiszla, nincs már csak az álmainkban. A török vérrokonunk helyébe a német nyomult. De jöhetett bármi vihar, megvédett a kínai fal. A bajtényi zászlók rongyát, Kossuthét megint kibontják. Megint fújják a rohamot, ezek a szép pillanatok. Olyan mindegy ilyenkor a golyó meg az akasztófa, mert a halál a nagy élet szent tüzében semmivé lesz. A lobogó kályha mellett Flórikával beszélgetek. Haja, mint a méz, sárga, úgy csordul le a vállára. Mint az íjnak a hajlása, olyasformán áll a szája, közben kíváncsi szemmel kutat engem. Nem is ember Flórika, itt nem izgat az élet s halál titka. Itt nem bánt, hogy mi van vajon belül a kínai falon. Tolpár után megkérném szépen Móhi Sándort, aki nagyon sokat segített ennek a kiállításnak a szervezésébe, aki barátja, ismerőse, kollégája volt Sanyi bácsinak, szóljon egy pár szót, és utána a kolokvium moderálását vegye át. Stimați invitați, dragi prieteni, este o cinste pentru mine că pot să particip la această observare. Domnul Ciapu, care a fost pentru noi tot Sanyi Baci, a fost un profesor excelent, mi-a fost profesor din Școala Generală până la liceu, Când am fost profesor începător în satul mare, am fost chiar colegi și am expus, am participat la câteva expoziții județene, festive împreună. Este vorba despre sfârșitul anilor 60, începutul anilor 70, tanárom volt Sanyi bácsi, kollégák is voltunk, együtt dolgoztunk, és hoztam valamit, valami ceva care probabil că de mulți care se află aici în sală o să fie recunoscut. De acum 55 de ani am primit această medalie, eram elev din clasa 5-a și această medalie a fost făcută Sanyi bácsi. Noi când eram elevi, mi amikor tanulók voltunk, akkor azt hittük, hogy ezt a régi Mihály korabeli százlejespől alakította ki. Credeam că a făcut din acele monede pe care era regele Mihai, dar nu este adevărat. Asta a fost sculptat în oțel și a fost cu presă executat în peste 100 de exemplare la 1 septembrie sau, cum îi se spune, nu. Electrolux. Și după aceea a fost galvanizat ca să apară în versiunea de aur, de argint și de bronz. Că domnul Ciapu s-a priceput și la galvanizare. Dar eu acum aș vrea să vorbesc despre un tânăr care are 27 de ani. Ne aflăm în anul 1940, 1940, Sanyi bácsi 27 éves fiatalember, és megérkezik Szatmár Németibe, abba a városban,
Ami, hát valljuk be őszintén, mert ez az igazság, az európai kultúrának a belvidékén foglal helyet, sohasem volt nagy művészeti központ. A városnak már van művészeti élete, rendeznek kiállításokat, ezek meglehetősen vegyes tárlatok voltak, área deja viața se orașul nostru, se organizează expoziții, dar sunt destul de mixte aceste expoziții, egyes kiállításokat, műtermekben rendeznek egyéni kiállításokat, Aurea Popnak is volt ilyen tárlata többek között. A nagybányai, a halódó nagybányai művészelet, mert akkor már az utolsó fázisában, szakaszában van, is rendez kiállításszatmáron, és Sanyi bácsi az első munkáival nagyon komoly meglepetéseket okozott. Primele lucrări, printre altele, este vorba despre bustul lui Lucăvila, care este o statuie excelentă. După 89, după acele schimbări, s-au făcut foarte multe statui în orașul nostru, dar pentru sculptorii noștri eu aș da exemplu, dar în forma sa inițială, bustul lui Lucăvila, cum era înainte de a se transforma, cu tot felul de socluri și adausuri. Miért szeretném én ezt például hozni? Azért, mert annyira egységes, annyira tiszta, annyira minden a helyén van ezen a szobron, hogy az manapság ritkaság számba megy, van mit tanulni ezekből a példákból. Este cea mai cunoscută opera lui Csapó Sándor, dar nu cea mai bună. Cea mai bună se află în spatele meu și sunt mândru că mă aflu lângă această lucrare. Este o lucrare realizată în jurul anilor 1940, este sculptat în lemn, este o lucrare cu forță, cu o forță de exprimare deosebită, are umor și are încă ceva, ceea ce este foarte, foarte rar, autoironie, ceea ce este un lucru foarte esențial. În arte plastice, lucruri întâmplătoare nu există. Itt nem csak véletlen dolgok. Véletlenül még közepes munkákat se lehet csinálni, jó pedig abszolút nem lehet. Annyi minden kell egybeessen, hogy valami egy elfogadható művészeti értéket képviseljen. Ezt azért mondom, mert manapság szinte minden utcasarkon látunk egy-egy tárlatot, és minden egy esztetik munkát képzőművészeti alkotásnak lehet nevezni. Vagy mondjuk minden 1200-adikat, hogy ne túlozzak. Ezzel a munkával az a helyzet, hogy aki életében egy ilyet csinált, attól elvárható, hogy tucatszám fogja majd a reményeket létrehozni, de közben jön valami, intervine ceva, ceea ce a intervenit și la Liteschiende, și la Tudula, și la Sarkadi Sándor, și la mulți alții. Altfel, vreau să vă spun încă un lucru, Csapó Sándor a venit pe catedra lui Mohi Sándor, care este unchiul meu și care a fost înaintea lui profesorul de desen la liceul acela reformat, care în 57 a sărbătorit 400 de ani de la înființare. 400. De asta se află și o dată. 1557. Ce vreau să vă mai povestesc? A avut o singură vină, domnul Csapó. Vina lui era, dacă se poate spune că este o vină, că este într-un oraș marginal și într-un oraș mic, Deșez. Și vina lui era că s-a născut într-o perioadă istorică destul de zbuciumată, unde se întâmplă foarte, foarte multe lucruri. Tot m-am gândit, oare unde este secretul că au trecut vreo 34-35 de ani de la moartea lui și ne-au adunat așa de frumos și ne aducem aminte de dânsul și mi-am dat seama că este o valoare mai mare decât o operă artistică închegată, o operă artistică recunoscută pe scară largă. Și valoarea asta, după părerea mea, este acea dragoste cu care s-a apropiat de săi, az a szeretet, ahogy tudott, senki nem mondta neki, hogy tanár úr. A pedagógiai liceumban lányok, sokan később kollégáim voltak, azt mesélték, hogy atyusnak hívták, deci un fel de tătic era pentru fetele de la părinte, pentru fetele de la liceul pedagogic. Și eu sunt de părere că se poate juca cu iluzia asta, că ce s-ar întâmpla dacă domnul Csapó ajunge la Budapesta, la München, la Los Angeles sau Melbourne sau nu știu unde,
și face o operă deosebită, acolo ar fi fost unul dintre artiștii foarte buni. Aici însă, domnul Ciopu este un om, în acest orășel, de neînlocuit. Și asta e maximul, ceea ce poate să facă un om în viață. Și aici aș întrerupe. Mulțumesc că ați venit, köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, és hát külön öröm számomra, hogy van itt egy volt egyidős velem, iskolatársam, osztálytársam, Csapó Zoltánnak hívják. Az édesapja sportrepülő volt, ő is kiváló sportrepülő lett, és a tehetségek, az érdeklődési körök úgy tűnik, hogy öröklődnek. Szoktuk érezni sűrűben találkozni, csak köszönöm szépen. Igen. Posso rompere domnul Topár Miklós să mai recite din Gellert Sándor poezie și pe urmă cine dorește să stea, e invitat la coloquiul pe care va modera domnul Cuchit. Vă rog poezia. Akkor Ady Endre, Gellert Sándor. Ady Endre, déli bősön Ködváron. Fekete komorárnyát láttam a hordobágyon, az égen. 100 tornyú Ködváros elős rázsát hadd kevélyen. Vész álmú gyönge Isten, ki könnyes gőggel mered a napba. Olyan volt, mint én, esküszöm, atyáimnak atya. Atyám, a cifraködben megállj, esengek. Megállj, könyörgök. Ő álmodik. Ködváros ingott, ringott. Jaj, szétszakad mindjárt 1000 ronyra, atyám. Rám néz, s lép bátoran toronyról toronyra. Mindenkit nagyon szeretettel várunk ide a szomszédba egy kis megbeszélésre. Erre főleg azért van szükség, hogy egyrészt bővítsük egy kicsit az ismereteinket, állítsuk össze mozaik kockákból azt a képet, amit még Sanyi bácsiról tudunk. Egyszerűen azért, mert iránymutató, célmutató lehet a ma számára is. Másrészt pedig azért, mert én körbenéztem itt a teremben, és tudom, hogy sokaknak vannak személyes emlékei ezzel kapcsolatban, és sokaknak van még